Iniszki Krisztián elnök vezérigazgató a vendégünk, mert hogy az életjáradék azoknak az idősebb embereknek jelenthet segítséget, akik rendelkeznek ingatlannal, amit nem szeretnének tovább örökíteni, inkább fenntartják azt az életszínvonalat, amit akár ők maguk választanak maguknak. Jó reggelt! Jó reggelt kívánok! Pontosan akkor mit érdemes és mit kell tudnunk az életjáradékról? Hát az első legfontosabb, hogy tisztázzuk, mi az, hogy életjáradék. Az életjáradék az egy rendszeres, folyamatos, élethosszig tartó rész, vagy teljes jövedelmet biztosít az adott ügyfél részére. Tehát ez az életjáradék? Ez az életjáradék. Miből finanszírozza ezt a kifizetőt? Gyakorlatilag a kifizető vagy banki háttérrel működő szolgáltatók voltak eddig a piacon, ez 3 volt. Jelenleg ők nem működnek, hiszen a piaci válság miatt fölfüggesztetik a tevékenységüket. Mi vagyunk az első olyan, akik magántőkéből finanszírozzuk ezeket a kifizetéseket, ezeket a járadékokat. Mit kell cserébe ezért letenni az asztalra? Gyakorlatilag csak az ingatlant kell odaadni az ügyfélnek, odaadja az ingatlant, értékbecslést készítünk elő az ingatlanról, megállapítunk egy életjáradékot, és ha szimpatikus az ügyfélnek, elfogadja, és akkor innentől kezdve létrejön a kontraktus, a szerződés, és akkor folyósítjuk a járadékot minden hónapban. Ami nagyon fontos még, hogy minden évben egyszer a KSH adatai alapján mi ezt infláció követővel megemeljük. Tehát reál értéken igyekszünk tartani ezt a bevételt, ezt a jövedelmet. Ez azt jelenti, hogy az ingatlan tulajdonjoga száll át annak, aki arra így van, tehát a járadék szolgáltató Mhm. tulajdonába száll át az ingatlan, azzal a kikötéssel, hogyha egy időn belül, nálunk ez úgy működik, hogyha a 60. napon legkésőbb nem kapja meg az adott ügyfél az arra a hónapra eső járadékát, akkor visszaszáll a tulajdon a járadékos birtokába. Tehát abszolút nincs veszélyeztetve az élete munkája, az az ingatlant, amit az élete munkája során összehozott, megvásárolt, azt nem veszélyezteti, mert azonnal visszakerül a tulajdonába, hogyha nem fizet. Amikor ez a tulajdonjog megváltozik, attól a pillanattól kezdve azért a nyugdíjas, feltehetően nyugdíjas maradhat ebben az ingatlanban? Természetesen élethosszig tartóan ott lakik az ingatlanban. Ez a különbség egy kicsit azt gondolom, hogy humánusabbnak tűnik első hallást, és így is van ezekhez az idős otthonokhoz képest, hogy beköltözik, új környezet, új millió, nem biztos, hogy azokkal az emberekkel tudja magát körülvenni, akivel szeretné. Így a megszokott környezetben, az otthonában azokkal a tárgyakkal, bútorokkal és személyekkel veszi továbbra is körül magát, akivel eddig. Biztonságban érzi magát. Abszolút. Mennyi időskortól lehet ezt igényelni? Hát ez különböző a piaci szolgáltatóktól függően, nálunk ez 70 éves életkort be kell ahhoz tölteni, hogy jelentkezhessen. Házaspárok esetében elég, hogyha csak az egyik elérte ezt az életkort. Ez egyébként haszonélvezeti jog, amit használati ők kapnak? Jog, használati jog és életjáradéki jog. Ez is akkor törvényben van iktatva, illetve szerződésben? És az ingatlanon is rajta van, tehát a tulajdonlapot megnézzük, akkor rajta van egy használati joga, van rajta az ügyfélnek, illetve egy járadéki jog. Erre hivatkozva tudja érvényesíteni ezt a 60 napos késedelmes visszabirtoklást az ügyfél adott esetben. Utolsó kérdésem 2 számra vonatkozik, illetve hát 1 számra. Milyen értékhatárt kell elérni az ingatlannak? Említett, hogy van értékbecslés. Így van. A Budapest és Pest megye 20 millió forint az alsó értékhatár, vidéken ez 13 millió forint. Nagyon szépen köszönjük. Én köszönöm a lehetőséget, viszonthallásra, viszont.